Megkértek, hogy mindenki ragadjon ecsetet. Ma az artritis világnapján hitelesítik a világ legnagyobb 86,4 négyzetméter nagyságú panorámán képes lapját. Hogy mi is az az artritis, mitől nagy dolog a festmény és maga a Guinness rekord, ez derül ki mindjárt. Az artritiszek, vagy ízületi gyulladások összefoglaló néven, vagy az összes olyan gyulladásos ízületi folyamatot jelzik, amelyek valamilyen végtagízületen vagy a gerincen jelentkeznek. Fájdalommal, mozgáskorlátozottsággal, ízületi duzzanattal és reggeli merevséggel jár, ami az életet minden téren megnehezíti. Ugye készül egy hatalmas képes lap, és nagyon szép lesz, én úgy látom. Felkértek egy olyan munkára, hogy kell terveznem egy képes lapot, amit aztán kicsit tovább gondolva ki fognak betegek festeni. Nekem az a feladat, hogy festegessek. Micsodát? Hát ahogy láttam, a Rótanikó csinálta ugye az óriás, vagyis hát a miniképet, és azt nagyba megfestjük. Ez egy országos turné lesz, és különböző nagyvárosokban ugyanígy folytatni fogják ezeket a mozaikokat, és a végén összeáll egy nagy egész. Meg hát ugye mindenki más, hogy fels, és akkor összerakjuk a darabokat, és legalább mindenkinek a festménye, kreativitása benne van. Európában kb. 2 millió beteg él artritisszel, Magyarországon több mint 100 000 felnőtt, és kb. 10 000 gyermek. Csomó helyre elmennek, mégis mindenütt festenek, vagy festenek, és ez egy Guinness rekord kísérlet. Úgy tudom, hogy Guinness rekord lesz, hát ez még sok mindentől függ. De például attól, hogy bedobod-e magad rendesen. Igen, úgyhogy én abszolút beletem magam. És milyen érzés festegetni? Mikor festegettek utoljára? Gyerekkoromban. Hát talán mikor iskolába jártam. Ugye? Igen. Volt világhírű festő is, akinek ez a betegsége volt, Renoir, aki élete végén úgy festette a képeket, hogy az ecsetet hozzákötötte a kezéhez. Kezedben mi az? Ez fogássegítő. Ez fogássegítő. Ez valószínűleg olyan eszköz, ami a reumás betegeknek segíti a festés, a mozgásban, nekik nehezebb megfogni az ecsetet. És mi az üzenete ennek a dolognak? Vajon? Hogy képes vagy rá. Az egész élet esélyt rontja mindenkinek, a kereső képességtől kezdve, a teljes életnek a lehetőségétől fosztják meg ezeket a gyermekeket, vagy fiatal felnőtteket. És mi a cél vele? Itt hát arra, hogy felhívjuk a figyelmet erre a reumás megbetegedésre. Azt üzenjük, hogy az összetartás az egy nagyon fontos dolog. A reumatológiai betegségek nagyon a színfalak mögött zajlanak. Az embereket, a hozzátartozókat is meg tudjuk talán szólítani, hogy ezek a betegek ne rejtőzködjenek, hanem mosolyogva éljenek. Ebben lehet segíteni a betegséggel való megküzdésben, ami sajnos egy élethosszig tartó időt betegség. És úgy gondoljuk, hogy ezzel indirekte vagy közvetve, de csökkenteni tudjuk a betegekre vonatkozó betegségterhet. És akkor erre találtuk ki azt, hogy legyen ez a képeslap, amit majd aztán ők így megfestenek, így darabokban. Vidéki városokban is mennek, ahol vannak ilyen betegközpontok. Hogyha mindenki egy kicsit mozdul, és csak egy icipicit tesz, vagy egy pici aktivitást mutat, vagy csak fölemeli a telefont, akkor, amit Ani mondott, a beteg, akkor több lesz a mosolygó beteg. Vissza tudjuk adni a teljes élet esélyét, és ezek a betegek utána a társadalom hasznos tagjaival válhatnak, és munkában maradhatnak. Ez a végcél. Betegek, hozzátartozóik, orvosaik és hírességek segítségével az ország 8 pontján láthattuk, hogyan készül a világ legnagyobb Guinness bizottság által is elismert képes lapja. A mű elkészült, most már csak arra várunk, hogy láthassuk. Gratulálunk!
látni, most így ezt látni. Meg én még nem voltam soha egy ez vagy ilyen Guinness rekord hitelesítésnél. Most így minden összejött. Hát abban biztos voltam, hogy mint moderátor tudom a dolgom, mert bármiről tudok mesélni, hiszen mindenütt ott voltam, és magam is festettem a képre. Enyém a jévetűn a pötty. Forradalmi áttöréssel nem csak a gyulladásos tüneteket, a fájdalmas mozgás korlátozottságot tudjuk oldani a kezeken, gerincen vagy a lábizületein, hanem gyakorlatilag a betegséget a progressziójában meg tudjuk gátolni. Hú, hát ez fantasztikus volt. A közösségi munka az egész egyszerűen lenyűgöző volt. Én azért mondjuk ecsetet nem fogtam már kezembe, mint talán tényleg 15 éve. Egy kis nosztalgikus érzés, pici. First of all, a fantastic result here for the Association of Hungarian Rheumatoid Patients. They've set a new Guinness World Records title for the largest panoramic postcard here in Budapest today. The way we define panoramic is that the long image side needs to be twice as long as the short. So that's what you see here today. Also, it must be one continuous image, and it must be addressed in the normal way, collected and delivered by the postal service. We've seen all of those things here today. It's a fantastic success, and the final measurement was 86.4 meters squared. Hogy így egybe az egész, és amikor Jack azt mondta, hogy Guinness rekord, hát most is libabőrös vagyok, tehát meg hát én annyira beleérzem magam az ilyen helyzetekbe, hogy igen, a könnyem is kicsordult. Én nagyon büszke vagyok, hogy és boldog, hogy ebben részt vehettem. Hát így nem jut az ilyenkor az ember szóhoz. Ez egy ilyen megható pillanat, hogy igen, emberek összefogtak azért, hogy azoknak, akiknek komoly problémáik vannak, azoknak könnyebb legyen, és ez így, ez szép, főleg a mai világban. Én nagyon-nagyon büszke vagyok. Egyszerűen, hogy képesek voltunk rá, hogy megfestettük, hogy összetartottunk, hogy összehoztak bennünket. Elsősorban megható volt ez az egész dolog, hogy a betegek összefogását így értékelik. Ez szerintem ilyen még nem is volt. Úgy gondolom, hogy maga az alkotás az, ami hogyha nem is oldja meg a problémákat, de egy olyan energiát ad, ami segít a mindennapokban. És nagyszerű, hogy sikerült készíteni egy olyan dolgot, amire az egész oda világ odafigyel. Mindenki hozzáadott a saját kis ízléséből, árnyékolt, plusz leveleket, plusz virágot rajzolt, így random, és ez úgy egybe hogy fog kinézni. Hát nagyon kreatívak voltak a betegek, én azt veszem észre legalábbis, és teljesen ilyen festői lett a végeredmény is, és ahogy kezelték a felületet, az is tök profi. Nagyon érződik ezen a festményen az összefogásnak az energiája, ami fontos, mert manapság ezt hajlamosak az emberek elfelejteni. Erre lehet emlékezni. Ez szerintem bárkinek eszébe jut egy borongos novemberi napon, akkor is elmosolyodik, és elviszi magával a kicsi képeslap verziót. Én például otthon ki fogom támasztani, mert egyszerűen olyan napocska a lelkemnek. Mint hallhattuk, a ragadj ecsetet másfél hónapos kampánya nem pusztán a Guinness rekord miatt volt csodálatos és egyben igen rangos, óriási kezdeményezés, hanem annak közösségformáló ereje miatt, amit megtapasztalhattak a betegek, kezelőik és hozzátartozóik is. Szívből gratulálunk! So congratulations to the Association of Hungarian Rheumatoid Patients, it's a new Guinness World Records title.